Van egy nagyszerű magyar anekdóta, sokan ismerik, Arany János, a híres költő, a 19. század egyik legragyogóbb magyar poétájáról mesélik azt, hogy egyszer már idősebb korában az iskolában bent ült és hallgatta az órát, és a tanárot magyaráz, hogy a költő így gondolta, a költő úgy gondolta, ugye éppen Arany egyik versét elemezték az órán, és ahogy az magyarázott, egyszer csak az orra alá dörmögte, hogy gondolta a fene. Most egy picit így érzem magam ebben a helyzetben, amikor azt próbálom magyarázni, hogy mit gondolt a művész, Silvio Monti, amikor ezt a roppant szórakoztató és roppant érdekes installációt itt a Nemzeti Múzeum kupola termében fölállította. Ez a spirális alakú labirintus tulajdonképpen a történelemről beszél, tehát én valójában, én most nem a művész gondolatait próbálom kitalálni, hanem azt mondom, hogy én mit gondolok annak alapján, amit látok. Tehát szerintem ő itt a 19. századi olasz-magyar történelmi kapcsolatokról beszél, de egy magasabb művészi, filozófikus síkon. És az, amit látunk, az elgondolkodtat minket arról, hogy tulajdonképpen mi is az a történelmi tudás. Ugye végső soron a múltra, hogyha visszapillantunk, mindig szövegeket látunk és képeket. Szövegek és képek kombinációjából rekonstruáljuk azt, ami akkor történt. A szövegek változnak, a képek változnak, különböző módon hatnak egymásra. Na most ő azáltal, hogy a korabeli képeket belehelyezi egy általa létrehozott, általa megkonstruált, megalkotott környezetbe, amelyben szövegeket imitál, de a szövegeket nem azonnal olvasható formában, hanem csupán érzékeltetve a betű formáját, ritmusát, és abba tesz bele egy képet, ezáltal minket folyton arra emlékeztet, hogy mit is mond a szöveg, mit is mond a kép, hogy ebből a kettőből alakul valamiképpen a benyomás. De magával a képpel is nagyon izgalmas módon bánik, ugyanis például itt, ahol állunk, és nem véletlenül választottam ezt a képet, ez egy híres, gyönyörű akvarell 1849-ből Tán Mór festett, egyébként ugyanaz a Tán Mór, aki a Nemzeti Múzeum gyönyörű dekorációjának is az egyik alkotója. A fiatal Tán Mór, mint hadi tudósító, mondhatjuk, követte a magyar honvédsereget, és éppen Kápolnak és Falucskánál összecsapnak egymással, ugye a császári zászlóaljak és a magyar honvédcsapatok. Különösen híres ez a jelenet, hogy Mednyánszky Cézár, a tábori pap, ugye fehér karingben fölemeli a keresztet, és vezényli előre a katonákat. Előre harcoljatok a hazáért. És ennek a dinamizmusa, ennek a lendülete, ennek a drámaisága benne van ebbe a képbe. De mégis Monti számára nem ez az elsődleges jelentése a képnek, hisz akkor ugye ez egy ilyen teljesen tiszta felület lenne, és ide írnánk pontosan, hogy a kápolnai csata, Tán, Mór, stb. Nem. Ő valójában, de nem is arról van szó, hogy nem lenne érdekes ez az információ. Aki ezt tudja, annak egy plusz jelentéssel gazdagodik a kép. De azáltal, hogy bepettyezi, mint egy telíteszi vérfoltokkal, azáltal, hogy beleteszi ebbe a szövegkörnyezetbe, ezáltal kezd el működni a kép azon az új nyelven, azon a másik nyelven, amin Monti beszél, és ezáltal érzékelteti velünk azt, hogy tudunk valamit a múltban. De amit tudunk, az folyton és állandóan a mai agyunkkal, a mai lelkünkkel, a mai kontextusban jelenik meg, és a történelem, a múltról, a hagyományról való gondolkodásunk mindig ennek a kettőnek valamilyen fajta szövedéke. És állandóan az agyunkban kell lennie annak, hogy mi valóban nem a múltról, mint igazságról beszélünk, nem a múltról, mint valóságról, hanem mindig olyan valami részéről az életünknek, amire folyton emlékeznünk kell, hogy ahhoz képest a jelent megértsük, és amit mindig másképpen képzelünk el, és másképpen alkotunk meg, figyelembe persze a történelem tanulságait, de egyben végig gondolva azt a világot, amiben mi benne élünk, és ilyen módon gondolkodva arról, hogy az igazságnak, a valóságnak van egy új, másfajta értelme is, ami lehet, hogy nem minden mozzanatában ragaszkodik ahhoz, amit a történészek épp abban a pillanatban kitaláltak, de eleme annak, ahogyan a világról gondolkodnunk érdemes, ahogyan az értékeket kiválasztjuk, amelyek számunkra fontosak, és amelyeket a jelen életben követni akarunk, és amelyekre emlékeztetünk az ilyenfajta, ilyen típusú installációkkal.
Silvio Monti kiállítása olyan fantasztikus intenzitású kiállítás, méghozzá azért, mert különböző formarendek a képen belül a faktúrák jelentősége, a plasztikák, azon belül pedig a felület és természetesen a gesztusok jelentősége egy összefüggő rendszert alkot, méghozzá oly módon, hogy az emlékeket, az emlékezést tartja életben. Ehhez hozzájárul az is, hogy a grafológiát, az írást használja, mint motívumot, és mint egy kortörténeti visszaidézést, amelynek képes az előremutatást, az emlékeinek megtartását és egy visszaidézést velünk közölni. Tehát olyan izgalmas formarenddel és stílusrenddel rendelkezik, amely csak az övé, amely rendkívüli erős szuggesztivitást igényel és sugall, olyan megjelenítési formákat és lehetőségeket tár fel, amely ténylegesen szokatlan, amely ténylegesen arra épül, hogy megragadjon, és arra épül, hogy mindenféle nyelvi tudás nélkül magával a vizuális élménnyel ragadjon magával, és értse meg a korokon átívelő, megtartandó értékeket.